Sziasztok fiúk, lányok! Van még egy készletem a CuteBee-től, mégpedig egy híres kínai költő életét bemutató könyvtámasz. Nem is nagyon akarom húzni az időt, mert ugyanúgy néz ez ki körülbelül, mint az előző és az azt megelőző könyvtámasz volt, úgyhogy fussunk végig rajta, hogy mit tartalmaz a doboz. Van ugye a megszokott fehér CuteBee-s csomagolásunk, a mottóval. Sajnálom, hogy nem kapta meg azt a borítót, amit például a Flame Common Room esetében láthattunk, és nézzünk is meg, mit tartalmaz a doboz. Van ugye egy összeszerelési útmutatónk, itt láthatjuk a készkönyvtámaszt, valamint a nevét, ami a Su Dongpo's Life, tehát Su Dongpo élete fantázia nevet kapta. Röviden Su Dongporól annyit mondanék el, majd a bemutató videóban lehet, hogy egy kicsit részletesebben kitérek rá. Ugye egy 11. században élt kínai költő, államférfi, kalligráfus volt, a kínai irodalom egyik legkiemelkedőbb alakja. Egyébként eredeti neve Su Shi, igen, mint a nyers hal, csak külön írva. A Dongpo azt tudtommal a művész neve volt. És igazából az ő életének állomásaiból, a munkásságaiból rakták össze ezt a kis könyvtámaszt. Ugye, ahogy már megszokhattuk a fa síteg, ez a könyvtámasz egy ilyen türkisz-kékes, kicsit mélyebb színű kékes árnyalatot kapott, nekem egyébként nagyon tetszik, és azt már látom, hogy ugye az oldallapjain a régi kínai életből a mindennapok jeleneteit mutatja itt meg nekünk. Nagyon, nagyon jól mutat. Egyébként is imádom a távol-keleti témákat, úgyhogy ez már most nagyon tetszik. Van még hozzá a megszokott kis zacskóba a LED fény. Úgy látom, hogy ez is érintő kapcsolós lesz. Van itt egy kis papírka, ami majd meglátjuk, hogy mi lesz. Ez az elem, ez a kis rózsaszínes kékes elem, ez a csiszolásra szolgál, a fadarabok éleinek a lecsiszolására, hogyha valamelyik esetleg kicsit töredezettebb maradna. Ha csak kiveszem ezt a papírt, mi ez? Ja, ezen van a ragasztó, amivel majd egy cellukszerű ragasztó, ezekkel majd a LED-fénynek a ágait is hozzá rögzíteni a lapokhoz, legalábbis szerintem részben. És van egy tükrünk. Az eddigi készletekben ez nem volt. Eléggé halvány tükör. Lehet, hogy ezen van még egy védőréteg, mert szokott lenni, tehát alig látom magam benne. De ez a tükör rész, ez hát szerintem majd arra szolgálna, hogy picit nagyítsa a könyvtámasznak a belső terét, azt a hatást elérve, mint hogyha sokkal mélyebb lenne. És még itt van a porvédő, amit ugye az elejébe bele kell majd csúsztatni, hogy ne üljön meg a belső elemeken a por, valamint van egy kis PVC lapunk. És amit már most látok, hogy nincs benne az a papírlap, amiből a papírelemeket kell kivágni, vagy ugye matricaként lehúzni, az előző két könyvtámasznál volt olyan. Még gyorsan nézzük meg magát az összeszerelési útmutatót. Ugyanazon a metodikán alapul, mint az előzőek, késztermék, hátuljára további könyvtámaszok, az elején figyelmeztetések, leírja a kiegészítőket, LED-fény, igen, érintőkapcsoló, ugye az elembox, a ragasztó, ugye a csiszoló, a PVC, a porvédőlap és a tükör. Megmutatja ugye a fa síteknek, a lapoknak a számát, ami nem olyan sok ebben az esetben, összvisz 9 lapot kapunk. A Flame Common Room, ugye a Gryffindor-es témájú könyvtámaszt, az valami 12-3-4 volt, hogyha jól rémlik. És azt mondja itt a harmadik oldalon, el is kezdődik az összerakás. Első lépés szokás szerint a LED-fénynek a tesztelése, kettes lépéssel meg már bele is vágunk a fa elemek összeillesztéséhez. És azt már most látom, ahogy hajtok, hogy nagyon-nagyon kevés helyre mutat ragasztást, legalábbis az előző készletekhez képest. A Sailing Memory-ba nagyon sokat kellett ragasztani, a Flame Common Room-ba is elég sokat, de már kevesebbet.
Ebben meg 25. lépésig kb. 3 ragasztandó dolgot. Tehát, ami nem baj, hozzáteszem. Ettől még, ha jól látom, részletes lesz ez a készlet. És akkor 14, 16, 17. oldalon 57. lépéssel pedig véget ér az útmutató. Majd az összeszereléses videó során, majd az elején, ahogy a Flame Command Room-nál is, majd végigpörgetem nektek ezt az útmutatót, hogy ti is láthassátok, beleláthassatok. Immáron ez a 3. könyvtámasz lesz, amit összerakok. Beteszem ide a lejátszási listát, visszanézhetitek az előző 2 könyvtámaszról készült 3-3 videót is akár, valamint ugye a QB-hez is van kedvezménykuponom, a videó leírásán megtaláljátok. Örülök neki, mert már valaki élt is vele, úgyhogy bátran használjátok. Most is, mint mindig, izgatott vagyok, az előző 2 könyvtámasz összerakását is iszonyatosan élveztem, úgyhogy ebbe is bele fogom vetni magamat hamarosan. Jövő hét szerdán találkozunk a teljes összerakásos videóval, most hétvégén meg még közbeszúrva egy építőjátékos bemutatót is fogok hozni, ahogy megszokhattuk. Ha tetszenek a videóim, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot, ismerőseitekkel is osztátok meg őket, kövessetek be a különféle közösségi oldalakon is, hétvégén pedig, ahogy mondtam, találkozunk. További szép napot, vigyázzatok magatokra, sziasztok!